Hello, sziasztok, The Pro Hard vagyok, és beszeretném mutatni a második metines videómat, szóval a második bemutató videót. Ez a videó a Metin 2 mágikról fog szólni, egy román szerver. Hát igen, amint most látjátok, én egy csura karaktert szeretek, de van ninja karakterem is. Szóval az a lényeg, hogy minél több karit kezdjetek, mindjárt elmondom miért. Elnézést a lagért és az akadozásért, de nincs mit tenni. Igen, megvárom, amit betölt. Ez nem tudom, azt hiszem, hogy a Metin 2 mester engedélyével készült, mert hogy írta is az interneten valami ilyesmit, mert egy olyan alaphaladó szinten tudok románul. Szóval, ha szeretnétek játszani ezen a szerveren, kérdezzetek nyugodtan tőlem. Igen, most nem vagyok mappedjem, de rögtön oda megyek. Van teleportgyűrűm, amint látjátok, nagyon olcsó a teleportgyűrű, szóval akárki megveheti. Az első kérdés ugye mindig az, hogy hogyan tudunk pénzhez jutni. Ez nagyon egyszerű. Elmegyünk map 1-re, szóval map 1-re, érzitek, ahol kezdünk is. Igen, az a lényeg, hogy menj fel 15-ös szintre, szóval, hogyha 15-ös szinten vagy, azon felül nem nagyon muszáj fejlődni. Maximum annyit tehetsz még, hogyha 15-ös szinten vagy, XP nullazod, azt is, arról is szó lesz. XP nullazod, hogy hogyan kell. Igen, és akkor farmolsz ilyen ládákat, amikből mindenfélét kinyithatsz, mindenféle ékszereket, meg ilyeneket. Igen, nincs is miért itt vegyetek, tehát itt a fegyverezett kereskedőnél nincs is miért vegyetek ilyeneket. Azért mert, és ott se a fegyverezett kereskedő, azért mert, látjátok, ott van a rakstáros mellett egy ilyen, tehát ott van az igazi fegyverezett kereskedő, ami lényegében ő adja mindent, szóval ő ad mindent. Ezt arra értelmezzem, hogy úgy értelmezem, hogy nála lehet vásárolni P-skillt, 25 yangért lehet 77-es, 60 yangért lehet 150-es, azt hiszem régebben úgy volt. Meg is mutatom, vannak ezek a cuccok itt, és van az a láda, tehát az a láda. Igen, ott van az a láda. És az, hogyha megveszed, abból mindenféle mesterékszereket, meg mestercuccokat nyithatsz. Viszont, hogyha mappegyen farmolsz ilyen ládákat, szóval különböző ládát, abból is bármit nyithatsz természetesen. Ilyen ládát, tehát a ládából ilyen ládát is nyithatsz. Viszont, hogyha kapsz ilyen rögöt vagy aranyrudat, az sehol, de sehol nem válts be, mert én is beváltottam, és egy yangot kaptam. Jobb klikkel rákattintasz, és ott adja meg például a rúdnál 250 yangot, míg az aranytömbnél, vagy hogy hívják, az arany, nem tudom, azt hiszem tömb, annál 50 yangot kapsz. Csak. Amit még tudni kell, az a fekete vasvért, szóval, hogyha veszel egy fekete vasvértet, abból epiket, epikből mestervértet, mestervértből nagymestervértet, nagymestervértből szefravértet, és így tovább, és így tovább. Viszont azonban az epik elkészítéséhez szükséges 3 fehér gyöngy, 3 kék és 3 piros gyöngy. Ezeket a gyöngyöket könnyedén meg lehet szerezni, elmondom, hogy. Úgy kell megszerezni, hogy van az a boss map, tehát ott az izmos csóra, meg is mutatom mindjárt, és ott, hogyha bemensz a boss mapra, ott tudsz szerezni mindenféle gyöngyöket, szóval fehér, piros, kék, hogyha maximum 10 percet ölsz. Viszont, hogyha 1 perc alatt szeretnél szerezni 3 piros, 3 kék és 3 fehér gyöngyöt, azt akkor 4 óráig kell keresni, két nagy boss van. Mind a kettőből kiüthetsz 3 pirosat, 3 kéket és 3 fehéret egyszerre. Ez nekem egyszer sikerült is. Szóval mind a kettőt meg tudtam valahogy ölni, de az kemény ops kell, és tudni kell románul.
mind a kettőt meg tudtam ölni, és akkor 6 piros, 6 kék és 6 fehér gyöngyöm volt. Igen, amint már mondtam, hogyha 101-es akarsz lenni úgy, mint én, ott láthatod, akkor azt úgy kell megoldani, hogy először farmolsz 25 jangot, abból lehetsz 77-es. Utána még farmolsz 60 jangot, megint 25-öt, megint 60, vagy ahogy csak szeretnéd. Lehet folytonosan 25 jangot is, vagy 60 jangot, de azt kell tudni, hogy ha 25 jangot farmolsz folytonosan, akkor csak egy szintet ad. Viszont, hogyha 60 jangot farmolsz folytonosan, akkor már több szintet is adhat. Igen, 60 jang. De hogyha már kiformolták kétszer 60 jangot, abból nem is nagyon érdemes fejlődni, illetve nem is nagyon érdemes így szintet lépni, csinálni, hanem veszel egy fekavasvértet, abból kifarmolsz, abból csinálsz epiket is. Amúgy vannak ezek a varázskövek, azt hiszem, vagy varázskövek, hát azt hiszem. Igen, azt is nagyon nehezen lehet kiütni ilyen ládákból. Varázsfém, eszembe jutott varázsfém. És akkor inkább védj ilyen tekercset, 500 yang darabja. Igen, és abból az is ugyanolyan, mint a varázsfém, szóval úgy fejlesztheti. Annyi, hogy a varázsfém nem tudom mennyivel jobb, szóval ő 100, tehát a varázsfém nagyobb biztonságot nyújt, mint a tekercs, viszont a tekercs sem olyan rossz. Ahogy mondtam, ott van az az izmos csóró, ott lehet bemenni a 90-es mapra. Vannak itt runok is, szóval itt lehet bemenni a 90-es mapra. Ott írja is, hogy level 90, tehát 90 szintről. Lehet bányászni is, amit nagyon-nagyon keményen el tudsz adni. Viszont nincs amiért pocsikod arra az időt, mert kevesen veszik. Szóval kevesen veszik. Annyit még tudni kell, hogy a runok is olyan, mint a sima Metin 2 Mester Next. Szóval pont olyan sima, mint a Metin 2 Mester Next. A run is úgy működik minden, viszont kell belépő is a runra. Itt is megvan úgy, hogy a Metin 2 Mesterben, vagy a Nextben. Itt is megvan ugyanúgy az SD3, az SD4, azaz pókkazamata 4, pókkazamata 3, meg ezek. Igen, és lényegében akkor most meg is mutatom az NPC-t, illetve a fő NPC-t, a vegyes kereskedőnőt, de előbb megmutatom, hogy az ott mire az a úgymond csóró. Igen, szóval ezzel bejuthatsz runra 150, illetve 175 szintről. Ez az erre való. Igen. Ez az NPC, mondja úgy. A teleportról annyit még, hogy szemét. Igen, a teleportról annyit még, hogy 500 yangba vehetsz teleportgyűrűt, amivel ahová csak szeretnél eljuthatsz. Igen, akkor meg szeretném mutatni ezeket a köveket. Igen, vannak ezek a medálok. Hogyha például van egy plusz 3-as köved, és azt akarod fejleszteni plusz 9-re, akkor egészen plusz 6-ig vagy plusz 5-ig ingyenes, de hogyha már plusz 7, plusz 8, azaz plusz 9-re szeretnéd felfejleszteni, oda kellenek ilyen medálok. Különböző medálok. Először van 20 yang értékbe, utána 40, illetve 60 yang értékbe vásárolhatod meg ezeket a medálokat, ami nagyon-nagyon fontos. Tehát nagyon fontos, hogyha szeretnél nagyon erős lenni, meg ilyenek. Vannak ezek a kosztümök, amik nem védenek, de azért az csak dísznek jó, szóval azt kár venni. Az is nagyon drága. Igen, akkor itt van a skillpje, amit kifelejtettem, pay skill mondani, hogy 30-as szintről lehet 25 yangért skillt csinálni. Tudni kell, hogy alapból csinálj magadnak skillt, úgy értem, hogyha meg vagy 5 level, szóval hogyha 5-ön felül vagy 5-ön alul, teljesen mindegy, akkor csinálj magadnak skillt elsősorban, növelheted, meg nem is, az teljesen mindegy, utána tegyél p-skillt, másképp nem adja meg,
és így elpazaroltál 25 yangot, szóval ez a játék egyik hibája. Igen, lényegében ennyi lenne, szóval az NPC bemutatása, de megmutatom, hogy szerezhettek ládát, illetve olyan ládát, amiből jó cuccokat nyithatok ki. Például térképeket, vagy ilyesmiket rúnra. Igen, map 1-en lehet csak farmolni, illetve bakrában, azaz map 2-n is, még nem tudom hol, de ott nagyon gyengén adja. Igen. Nekem itt szoktak jönni nagyon jól itt a ládák, itt a kutyáknál, bár hogyha megjegyzem, akkor még más helyen is jön. Ezt, amit most kidobtam, ez egy zokni volt. Köztudott, hogy semmire sem való az okni, ahogy a simában sem ér semmit, azt hiszem. Viszont igen, itt a farkasoknál is nagyon jó szokott jönni a láda. Igen, a láda, szóval a láda, igen. A farkasoknál, meg a medvéknél nagyon ritka, de a medvéknél is szoktak jönni. Elnézést a háttérzenéért, csak nyitva hagytam egy futó alkalmazást. Nem tudom mennyire hallatszott. Igen, szóval így kell blokkolni az XP-det, hogyha szeretnéd blokkolni, akkor jobban jönne a yang, meg ezek azok szükséges. Blokkolod, blokkháza experente, az azt jelenti igazából, hogy blokkolni az XP-et, és ha azt írja, hogy punktere de experite, nem, akkor blokkolva van. Hogyha vissza szeretnéd kapni az XP-det, akkor ugyanarra a blokkháza experente kattintasz, viszont akkor már akkor visszajön a rendes XP-t, hogyha azt írja, hogy no experiment, vagy ilyesmi. A játéknak a fele magyar, a másik fele román. Ezt úgy értelmezem, hogy a játékon nagyon-nagyon sok magyar van. Lényegében ilyen ládákat kaptok, amit most ki is nyitok, megmutatom, csak úgy simán ki lehet nyitni, nem kell hozzá semmilyen kulcs vagy ilyesmi. Igen, több ládát is farmolhatsz, 10 perc alatt én mondjuk 20-at farmoltam körülbelül. És kaptam tehát megint egy olyan narancs, azaz aranymedált, azt akartam narancsága, aranymedált, ami már egyszer elmondtam, hogy kövek fejlesztésére való, azaz átalakítására. Igen, hát lényegében ennyi lenne, amit kell tudni erről a kis szerverről. Szerintem ahhoz képest, hogy román, nagyon-nagyon jó szerver, jó kis szerver. Azt hiszem, hogy a Next engedélyével készült, vagy a Metin 2 mester, pontosan nem tudom, csak írta románul, és picit tudok románul írni, olvasni, szóval picit egy alapszinten. Igen, nyithatsz köveket is, ami rúra való, vagy ilyen szefravért fejlesztésre, vagy nem tudom pontosan mire. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek, dobhattok lájkot, bár nem olyan fontos. Sziasztok!